programok mellett természetesen nagyon fontos, hogy finom ételek is legyenek egy ilyen fesztiválon. Önök itt gőzön, gőz fölött, gőzgombócot készítenek, sikerült kimondanom. Amely kiegészíti a ételeinket, a töltött káposztát, illetve a toros káposztát desszertként, amely igen finom, könnyű keltészta, és gőzön főtt, mint az előbb láthattuk, és ezért könnyen emészhető, és finom édesség. Sokkal könnyebb a tésztája, mint annak, ami ízben fő. Könnyebb az emésztése, és melegen fogyasztva nagyon kellemes íz. Hány darabot adtak már el? Mennyit kell beforgatniuk? Fesztiváltól függően körülbelül 400, 500, attól függ az időjárás függvényében nézve, sok tényezője van. A fesztivál jellegétől függően, de a minimum 300-400 darab az általános, ettől lehet több is. 5-600. Előbb volt itt egy kisfiú, aki először egyet, aztán visszajött vett még kettőt. Ez gyakori, ugye? Aki ezt megkóstolja, mi is megkóstoltuk a stábban, és nekünk is nagyon ízlett. Ráadásul szilvalekvár van benne, ami szerintem az egyik legfinomabb. Az emberek nem ismerik igazából, és ezért kérkednek, hogy mégis mi lehetne ez. Ezért próbára általában vesznek egyet az emberek, megkóstolják, hogy milyen íze, de ezt különböző ízesítéssel lehet ízesíteni, lehet kakaóporral, vaníliacukorral. Ez ízlés szerint emberek válogatják, és kinek milyen az ízlése, és ő próbálja másnap otthonában is elkészíteni, ízesíteni és fogyasztani. Önök itt több százat megcsinálnak egy nap, kívánják még? Emellett Hát nem igazából kívánja az emberiség, mert amiben benne van, az számára már az nem igazán kellemes. És egy említett, hogy van itt toros káposzta, van székely Málékásás töltött káposzta. Málékásás töltött káposzta, és hát házi készítésű kenyér, és igen, ezek természetesen a fesztiválok jellegéhez próbálunk igazodni, és próbálunk egy kis hazai hozni még a fesztiválokba, és megpróbáltuk otthon a kenyérsütést is, és kóstolják meg az emberek a hazai ízeket is. Másnak a fesztivál az lazítás, lazulás, kikapcsolódás, önöknek viszont kemény munka. Nekünk kemény munka az előkészület, előző napokban, hozzáállás, bevásárlás, a dolgokat megcsinálni. Nagyon finom, nagyon finom. Rengeteg munka van az előkészületeknél, megfelelő árut kell vásárolnunk egy toros káposzta elkészítése. Igazából mi általánosságban csak tarjából csináljuk, mert igazi jó iszad a toros káposztának. És milyen tésztában? Keltésztában? Ilyen finom, jó. Nagyon finom. Olyan. Örülök neki, hogy ízik önnek is. Nagyon. Mióta tetszik ostorokat készíteni? Kezicsókolom. Olyan 98-ban tanultam meg Kispalálon egy öreg pásztorembertől. Mi a titka annak, hogy jó ostort készítsen valaki? Jó kézügyesség kell hozzá, vagy meg Igen. lehet tanulni bárkinek? Hát nem tudom. Lehet, hogy jó kézügyesség kell hozzá, mert hát nem mindenkinek áll rá a keze. Volt, aki eljött, hogy megtanulja, és nem boldogult vele. Van, akinek, hogy rááll a keze, akarata, türelme, minden kell hozzá. Tehát türelem az kell hozzá. Igen. Nem lehet egyszerű elkészíteni. Mennyi idő mondjuk egy ilyen darabnak az elkészítése? Egy karikás ostornak az elkészítése napi 5-6 órás munkával 4 nap. Tehát napi 5-6 órá? Aha, 4 Igen, napig 4 készül. nap. A nyelet külön el kell készíteni. Azt is ön készíti hozzá? Igen. Kétnyelű késsel és satúpadon elkészítem. 38 centi a hossza, és hát, hogy arányos legyen. Ez szabvány? Aztán 38 centinek kell 38 lennie? centi a hossza, és akkor a bekötése 4 méter anyagból kerül bekötésre, és hát ennek is körülbelül 4,5 óra hossza a bekötése. 12 szegecset teszek bele,
hogy megismerjem, hogy ezt én készítettem. Ja, ez az ön Évek jelen. után, igen, évek után is, és akkor hát a szépsége megvan. Kétszer van lelakkozva, és csak utána lehet befonni, ha megszárad. Az ostor pedig külön készül, van az ostornak a szétcsapója, Igen. és a legutoljára kerül rá csak a csapó. És mitől karikásostor a karikásostor? A karikásostor, onnan karikásostor, hogy a fonás, amikor befejeződött, ezek a kötések nincsenek rajta, akkor a karika le van kötve a 8 ágból 4 ág ide, 4 ág oda a karikán, meg a szétcsapója, utána le van kötve dróttal, hogy a soha többé ki ne jöjjön. És utána készül ennek a bekötése, minden pillangó vagy sallang, a régiek azt mondták, hogy sallang, minden 5. kötés után jön be. Tehát minden sallangnál 20 kötés van. 20, 40, és még utána van 2 kötés, olyan 44 kötéssel van ez lekötve. Akkor megmutatja nekünk használat közben a karikásostor? Igen, megmutatom. Ez a forgócsüllöng, ez a forgója, ez a hajtócsüllöng, ez a nyaklója, ez pedig a nyél, a nyakló köti össze az ostort a nyél. Nekem ez bonyolult. Mutassa meg, hogy működik, távol állok öntől. Tehát a csikós így hajtja a ménest. Így, és előre, így. Hát ugye nem csak az művészet, hogy ezt hogyan kell elkészíteni, hanem hogyan kell megszólaltatni. Hát szerintem ezt külön meg kell tanulni, nem? Meg kell tanulni. Akárki nem tudja ezt. Kezét csókolom, hogy néz neki, hogy ha nem tudnám megmutatni. A falunapok, fesztiválok egyik fő jelképe a kakasos nyalók a kicsiben és nagyban, és természetesen a mézeskalány szív. Mennyit adnak el ebből ilyenkor? Mondjuk a kakasos nyalókából. Egy ilyen vásárlón 50-60 darab elmegy kakasosból. Ez kedveltnek számít? Vagy nem is ez a sláger most már? Hát ez hagyományos, inkább azt mondanám, és emiatt, hogy hagyományos, ezért kedvelt is. Azon kívül mi az, amit a leginkább visznek? A kimérésből vagy a kis apróságokból? Minden Hát általában. legjobban a kókusztekercset szeretik. Az finom is. És a különféle nyalókákat, főként a gyerekek, vagy ezek felnőttek is megveszik ezeket? A felnőttek hagyományból, a gyerekek pedig szeretetből. És a mézeskalány szív, az még mindig kelendő egy ilyen. Hát azért már annyira nem kerendő, mint régen. Önnek van kedvenc darabjai? Tehát ezek a nyalókák, Eladni ezek... szeretek, de megmondom őszintén, 10 éve nem eszek édességet. Megmondom őszintén, nem csodálom. Szerintem a látványa is önt eltelíti, Ez nem? biztos, ez biztos. Esetleg olyat szoktam csinálni, hogyha újfajta árut hozok, akkor először megkóstolom, hogy tudjam a vevőnek meg ajánlani. Igen. Nem árt, ha tudja, hogy milyen terméket árul, de ezt mind végigkóstolni, az nem kis feladat. Nem, még a végigkóstolás hagyján, de a végig kipakolni és bepakolni, főleg ilyen időben, mint a mai nap is volt, Igen, itt többször kellett ki is bepakolni, ugye? hát sikerült megmenteni a vihar elől, inkább azt mondanám.